Sziasztok! Ez itt a Kanapé Percek a Szifonban. A mai vendégeink a GT, azaz a Szolnokvárosi Gyermektanács és a VDT, mint Szolnokvárosi Diákok Tanácsának elnökei. Lesz szó az elnöki létről, az online oktatás nehézségeiről, és nem maradhat ki a magánéleti téma sem. Sziasztok! Szia! Szia! Nagyon örülök, hogy elvállaltátok a meghívást, és hogy itt vagytok köztünk. Én úgy gondolom, hogy ha itt Szolnokon fölmerül a Városi Diáktanács, vagy rövidítve VT, vagy a Gyermektanács, mint GT megnevezés, nem sokan tudják, hogy ez mi. Ti ezt tapasztaljátok? Igen, elég sokszor előfordul az, hogy beszélünk róla, és akkor előjön az, megkérdezik, hogy ez micsoda, vagy igen. És szerintetek ennek mi az oka? Hogy ez ellen tudtok-e valamit tenni, mint most nemrég megválasztott elnökök? Hát, szerintem nem, mert ez az emberektől függ, hogy mennyire akarják megismerni az egész dolgot, vagy az egész létesítményt. Elég sok platformon hirdetjük magunkat, de hogyha valaki nem akarja megnézni, akkor az nem fogja megnézni. Igen. Tehát, hogy nem a hirdetés van probléma. A VDT és a GT közösen szoktak dolgozni? Szokott általában. Előfordul, nem sűrűn, de előfordul, hogy közös projekteink vannak. Patrícia, most egy picit téged emelnélek ki. Most kaptad meg az ifjúsági díjat, ha jól tudom. Igen. Ez hogy zajlott ez a folyamat? Ez a folyamat tulajdonképpen egy felterjesztéssel kezdődött, amit az én iskolámban a diák önkormányzatvezető pedagógus és az igazgatónő kezdett el, és így ott megszavaztak, és tovább kerültem, és ez jó sok elbírálás után úgy döntöttek, hogy akkor én is benne vagyok a megszavazottak között. És ez most március 15-én lett volna maga a díjátadó, ha jól tudom? Igen, elméletileg március 15-én lett volna az ünnepség keretein belül, de így a vírus miatt ez most elmarad. Kriszti, hozzád is lenne egy kérdésem. Nem tudom, hogy hozzád eljutott a mai nap folyamán, hogy úgy alakul, hogy valószínűleg ismét bezárják az általános iskolákat. Igen, sajnos eljutott. És téged ez hogy érint? Hát én szomorú vagyok ez miatt, mert én szeretek suliba járni. Én szeretem. Meg úgy az egésznek a körülménye, hogy bent vagyunk, és ugye ez hiányzik, úgy egy hónapon keresztül otthon vagyunk. Azért ez nyomasztó egy idő után. Most így Szolnok városában nagyon nagy hangsúly van ezen a Tiszta Tiszapart projekten. A Városi Diáktanács vagy a Gyermektanács ebbe fog-e aktívan részt venni, vagy vannak-e tervek erre? A Városi Diáktanácsról azt tudom mondani, hogy egy páran biztosan kín leszünk és segítünk a tiszta megtisztításában. A Gyermektanácsról nem tudok. Szerintem egy páran igen, ugyanúgy részt vesznek. Mit lehet rólatok tudni, úgymond a magánéletben, például melyik iskolába jártok? Hol találkozhatnak veletek a fiatalok? Én a magiszterbe járok, most fogok érettségizni, és többnyire bárhol megtalálnak, tehát bárhol rám keres valaki, én ott vagyok. Én a Rákócziba járok, most felvételiztem, igazából rám jönnek, aztán bárhol tudunk találkozni. Nektek egy játékot, ez már a Kanapé Percek a Szifonban videónak egy már bevett játéka. A feladat az lesz, hogy felváltva fogtok pörgetni, lesznek kérdéseim. 16 kérdésem van. A sárga mezők lesznek a VDT-hez, GT-hez kapcsolódó témák, a kék mezők lesznek a kicsit személyesebb, magánéleti témák, jó? Szerintem Kriszti, hogyha megteszed az első pörgetés jogán, elkezdjük a játékot. 1. Hogy kerültetek a diákképviselet világába? Milyen elképzelésekkel vágtatok ebbe bele? Hát nekem úgy kezdődött, hogy az iskolánkban lévő pedagógus odahívott minket, hogy szeretnénk ezt csinálni. Mondom, természetes, hogy mi voltunk az iskolában a dökösök, és ugye ezáltal így bekerültünk, és igazából ennyi volt a történet, ahogy bekerültünk, de én nagyon vártam, és nagyon izgatottan jöttem ide. És igazából ennyi volt a története. Nem tudom, nálad milyen volt? Én általános iskolába kezdtem, viszont én Gyulán jártam általános iskolába. Az iskolámban én is dökös voltam, és utána jött, hogy ott is van Városi Diáktanács, és hogy oda szeretnék menni. Ott elkezdtem, és ahogy Szolnokra jöttem középiskolába, itt pedig folytattam. Mind a ketten említettétek a dököt. A VDT-be és a GT-be csak dökösök lehetnek? Nem. Nem, tehát, bárki jöhet. Az iskola ráadja, hogy milyen tagokat delegál úgymond a városi diáktanácsokba, vagy gyerektanácsba, és azokon belül nekik van szavazati joguk, minden iskolának 2 szavazati joga, ez, hogyha valamilyen kérdésünk van, akkor arra
ő tud majd szavazni, de természetesen több embert is nagyon várunk, egy színes csapatunk van. Patricia, szerintem te is pörgess egyet. Hűha. Mondjuk azt, hogy 4-es. Mit Jó, szóltok? mondjuk azt, Jó, hogy legyen 4. Nem tudom, hogy melyik őtöket érint most a továbbtanulás kérdése. Most te mondtad, hogy felvételizel, neked még van. Nekem, igen, én egyetemre fogok menni. Hogy zajlik most ez a továbbtanulásra készülés számotokra adott helyzetben? Hogy mennyire nehezíti meg az online ezt az egészet? Hát én eddig hálát mondhatok, ugye mi eddig jártunk iskolában, most zárják be, szóval eddig ugye a felvételiek normálisan tudtunk tanulni, szóval szerintem a felkészülés az jó volt, és normálisan lehetett készülni. Nem tudom nálad. Én idén fogok érettségizni, nálunk tragikusan, tehát hogy minket 11. fél évkor hazaküldtek, utána 12. év elején visszamehettünk 2 hónapra talán, de már az is olyan volt, hogyha bármilyen fertőzés veszély volt az iskolában, akkor hazaküldtek minket karanténba. Így nálunk ez a felkészülés ez nagyon nehéz, tehát hogy a tanáraink próbálkoznak, de nem az igazi. Tehát, hogy mi szenvedni fogunk ezzel az érettségével. Hát egyáltalán nem irigyellek titeket, ez a helyzet, ez tényleg nem kedvező a továbbtanulás szempontjából szerintem se. Egy következő pörgetés. Jöhet. Addig elmondom, hogy ha valamelyik szám már volt, akkor a tőle jobbra levőt fogjuk majd. 3-as, nagyon jó. Milyen lehetőségei vannak a városi diáktanácsnak és a gyermektanácsnak is, és hogy mire jogosít föl titeket az elnökség? Szóval maga a tanácsoknak milyen lehetőségei vannak, mind város, mind iskola szerte, és titeket ezen felül az elnökség mire jogosít még föl? Hát a GT-nek igazából ilyen szólnak programai szervezés, vagy események, ilyen rendezvényeknek a szervezése, engem meg az elnökség arra jogosít, amikor például program, úgy interjút adni, vagy bármilyen közleményt, vagy bármit kiadni, amikor kérdeznek. Hát tulajdonképpen a városi diáktanás ugyanezen az elven működik. Nálunk is megvan a kis csapat, programokat szervezünk, programokra megyünk el közösen, mint például most a Tiszta Tiszaparc projektre. És tulajdonképpen én elnökként csak az érdekeket képviselem idézőjelesen. Tehát, hogy én vagyok az, aki kiáll majd a kamera elé. De persze a tagokat is nagyon sokszor felszólítják, tehát hogy mindenki egyenlő nálunk. Volt már alkalom interjút adni? Mondtad, hogy interjúadás is úgymond a feladat. Volt már olyan, hogy megkérdeztek? Hát nálam még nem volt, mert ugye nem sok program van, ugye a vírushelyzetre nézve, és így ezáltal nem volt még. Nekem volt már lehetőségem, a Városi Diáktanács tavalyi évben alelnöke voltam, és így mikor az elnök nem tudott valahova elmenni, akkor ott én beszéltem, és azt hiszem, hogy már elnökként is volt, de így, hogy nincsenek programjaink, többnyire így nem sűrű. Te még a Szifonnak a megnyitóján is, igen, itt a megnyitó videóban Szifon is benne vagy, mint interjú alany. Igen. Pörgessünk egy következőt, mit szólsz? 15-ös. 15. Mit gondoltok, milyen a jó elnök? Szóval mi az, amit meg kell tennetek, hogy a társaitok számára jó példaképek legyetek, mint a tanácsok elnöke? Hát tulajdonképpen mi nem vagyunk gyakorlott elnökök, ugyanis az üléseink többnyire meetens, hát idézőjelben órák keretein belül zajlanak, és nincs semmilyen személyes találkozásunk, de egyébként szerintem a jó elnök nem feltétlenül irányítja a csapatot, hanem csak velük együtt dolgozik. Igen. Vagy esetleg talpra esett, vagy ha nem tudnak neki segíteni esetleg, vagy bármi, akkor maga is meg tudja, önállóként tud dolgozni. Pörgessek? Pörges. Hármas. 3-as volt. 4-es is volt. 5-ös. A megválasztásotok óta terveztetek-e programokat? Ezek összejöttek-e, vagy most az online miatt ezek elmaradtak? Szerintem ez egy határozat, nem mind a két. Igen. Semmilyen nem is programot voltak nem tudunk tervezve, mert a választáskor már ez a helyzet volt? Hát tervezni még azért tervezgettünk, tehát hogy úgy gondoltuk, hogy ebben az évben már egy kicsit hosszabb órást kapunk, viszont így, hogy még jobban szigorítottak, így pláne nem tudunk semmit tervezni, de egyébként tervben voltak programok fejben, de végül ebből semmi nem valósult meg. Semmi program nem volt, amit meg szerettünk volna szervezni, mert volt egy-kettő, amit azért terveztünk volna.
megszervezni, de nem jött össze. Hát ez is egy szomorú dolog, hogy már úgy tudtatok elnökök lenni, hogy nem is volt nagyon lehetőség személyes dolgokat tervezni. De reméljük, hogy ezután majd változik a helyzet. Pörgessünk. 7. Aki nem a tanács tagja, nem VDT, nem GT tag, hogy tudnak nektek véleményeket vagy visszajelzéseket küldeni? Hogy találnak meg titeket? Én a városi diáktanácsülések után általában az iskolában szoktam kérni egy döggyűlést is. Itt ugye az iskolai diák önkormányzatosok jönnek be, és elmondom nekik az új programokat, a kérdéseinket, stb. És ezeket ott megvitatjuk, hogy nekik erről mi a véleményük, megkérdezik a többieket is, ezek az információk hozzám eljutnak, én visszajövök a következő ülésre, és elmondom ezeket. Nálunk is hasonló a helyzet, hogy ülésen, és akkor úgy megkérdezgetjük, úgy, és akkor az osztályba meg tovább viszik, és akkor így ugyanilyen formában. És lényegében az ülésen akkor mindegyik iskolából vannak, mindegyik közép és mindegyik általános iskolából vannak Igen. tagok, így hálószerűen megy végig az információ. Értem. És ez beválik, ez működik? Igen. Igen. Na, ez jó, örülök, hogy ez tényleg egy bevált módszer. Melyik őtök pörgetett? Akkor pörgetek én. Azt a mindenit. 5-ös az volt. Volt, akkor 6. 6-os. Mi a jövőképetek? Mik szeretnétek lenni? Most mind a ketten azért választás előtt álltok, továbbtanulási kérdésben. Én jogi egyetemre szeretnék tovább menni, aztán majd kiderül, hogy felvesznek-e. Én most a Szegedi Egyetemre jelentkeztem, aztán majd kiderül, hogy mi lesz. Hát én ilyen informatikai iskolába szeretnék menni a Pálfiba, és ilyen programozó, vagy esetleg ilyen gépeket készítő ember vagy ilyen szakember szeretnék lenni. És onnan meg, ha úgy van, és esetleg egyetemre felvesznek. Sok sikert kívánunk hozzá, és kitartást, hogyha felvesznek titeket. Következő pörgetés. 13? Igen. Beszéltünk arról, hogy vannak gyűlések, de hogy milyen rendszeresen, hát maga a helyzet előtt is milyen rendszeresen tudtatok gyűlni, és az online alatt is ez milyen rendszerességet követel, és hogy nagyjából hányan vagytok egy ilyen gyűlésen? Hát általában ugye a vírushelyzet előtt olyan havonta 2-szer ültünk, de most ugye, hogy kevesebb program, meg így van, így általában havonta 1-szer, vagy esetleg 2-szer ülünk, és igazából szerintem a VDT-nél is ugyanígy van az ülés, ugyanígy ülnek. Hát tulajdonképpen a városi diáktanácsülések, azok a gyermektanácsülések után szoktak jönni. Nagy ritkán úgy esik pont. Nekünk 2 hetente vannak üléseink, normális esetben most jelenleg online, hát nagyjából havonta, de mivel ugye nincsenek túlzottan fiatalságot érintő kérdések, és programok sem, így nem igazán rendszeres. Értem. Kötött helyszínes a gyűlés? Nem. Mi bárhova elmegyünk, például a tavalyi évben a Tiszamoziban is voltunk, idén mentünk volna a Tallifisbe. Vagy a könyvtárba. A könyvtárban is voltunk, a Verseki Ferenc könyvtárnak az ifjúsági részlegén is volt már ülésünk, tehát így mi így a szolnoki ifjúságot érintő terekben szoktunk összeülni. Ez jó, ez példaértékű szerintem, hogy tényleg próbáljátok az összes ilyen helyszínt megtalálni. Következő pörgetés. 15 volt, akkor 16. Hogy ment nektek a digitális átállás? Hát, ha én azt mondhatom, nekem egyszerűen, de az iskolának ugye kellett 1 hét, vagy 1,5 hét, hogy normálisan át tudjon állni és megszervezni ezt, de nekem mindenem meg volt normálisan, hogy ő tudjak az órához csatlakozni. Hát nálunk az iskoláknak azért, vagy a középiskolák azért elég nehezen álltak át rá, főleg a tanárok, tehát főleg az idősebb tanároknak azért a gépkezeléssel vannak még a mai napig is problémáik, így, hogy azért már 1,5 éve benne vagyunk. Lassan, ha jól tudom. Nagyjából. Hogyha azt nézzük, akkor tavaly március volt. Igen, akkor 1 éve vagyunk benne. Szóval majdnem napra pontosan 1 év. Így azért elég nehéz volt, tehát az első pár hét az kaotikus volt. Most már egész jól megy, azért még az órán lévő jelenlétek azok macerásak, mivel ugye most sem bevezették, hogy az érettségi tantárgyakon kötelező online digitálisan is jelen lenni, tehát nem csak a tananyagot kapjuk meg, hanem hallania, illetve látnia kell minket a tanárnak. Ez még egy kicsit macerásabb megoldani a napirendekhez, de egyébként most már könnyebben megy, mint az elején. De nagyon örülnénk már neki, hogyha visszamehetnénk az iskolába. És
ez így válasz volt teljesen az online oktatásra, de a közösségi életeteket, ez a digitális, ez mennyire, digitalizálás, ez mennyire zökkentette ki? Nekem elég nagy közösségi életem volt egy digitális oktatás előtt, ugyanis én gyulai vagyok, és én Szolnokon lakok, amíg iskolaidő van, tehát heti 5 napot. Hát nekem érdekes volt, tehát Szolnokon vannak a barátaim, én meg Gyulám, és így digitális formában próbáljuk egymással tartani a kapcsolatot, de én nagyon nehezen szokok ebbe bele, nagyon meg vagyok tőle bolondulva. Igen, ugye nekem a tavalyi évben volt az, hogy hosszabb részben volt a közösségi élettel elvonásom. Én nagyon megőrültem tőle, és én nagyon nem szeretek egyedül lenni, ugye a barátoktól távol, de nekem nagyon nehéz volt ez a része. És pörgetek. Jó. 13 volt, szóval 14. Van-e vicces élményetek így ez az online programok bejövetele óta, és hogyha van, melyik a legviccesebb? Talán azok a vicces élmények, mikor a mítes órákra bejelentkezésnél valaki így a mikrofonját, esetleg a kameráját nem kapcsolja ki, és egy családi beszélgetésben, Igen. vagy esetleg videóba röppenünk bele, de ilyen már nem sűrűn, de ez elején még elég sűrű volt, hogy Igen. ezért elkaptunk bizonyos pillanatokat. Vagy egy esés, amikor szaladtunk be. Nekem az volt, hogy matek órára csatlakoztam, és elfelejtettem kikapcsolni a kamerámat, és elcsúsztam a szőnyegen a kamera előtt. És úgy az egész osztály látta, hogy úgy megcsúsztam. De jót rajogtunk rajta. Lényeges, hogy humorosan vegyük ezt az egészet. Következő pörgetés. Ennyi. Volt. Akkor a 2-es. Mi a hobbitok? Hát szabadidőben nem sok jut ki az online oktatás keretein belül, tehát hogy én amondó vagyok, hogy még többet tanulok, mint hogyha bejárnék iskolába. De egyébként én nagyon szeretek a barátaimmal sétálni, könyveket olvasni, esetlegesen esténként lemenni videójátékokat játszani. Ó, e-sport. E-sport. Nekem is az e-sport, én is szeretek játszani, én mellette szeretek festeni, rajzolni, így alkotni bármiből, gyurmából, bármilyen eszközből, és ugyanúgy kint lenni a szabadba, bármit játszani, biciklizni, bármit csinálni kint a szabadba. A másik kérdésem pedig az, hogy így, hogy a kötelező dolgok az online térben, laptop előtt, telefon előtt működnek, a szabadidőtöket szívesen töltitek el ugyanezek a készülékek előtt, vagy már inkább váltatok? Én abszolút nem, tehát én bemegyek az óráimra, megcsinálom a tananyagokat, és menekülök ki a házból és a környékről. Tehát én nagyon meg vagyok bolondulva, tehát eddig sem játszottam túl sokat a gépek előtt, de így, hogy online oktatás van, így még kevesebbet. Tehát, hogy nem tudok még azért is ott maradni és ülni. Tehát tekintve, hogy napi 8 órát ülök a gép előtt. Hát megérthető, igen. Én úgy alapjáraton nem szoktam nagyon sokat gépezni, vagy telefonozni, vagy bármilyen elektronikai eszköz, esetleg a tévét esténként szoktam nézni. De most, hogy lesz ugye ez a digitális, még kevésbé szeretnék gép előtt ülni, ami ez a kötelezettség miatt, hogy kötelező ott ülni. Úgy gondolom, hogy ez teljesen megérthető és elfogadható, hiszen ha már a kötelező dolgok is azokon az eszközökön működnek, amik régen a kikapcsolódást nyújtották, akkor ez teljesen megfordul így. Következő pörgetés. Apa, majdnem sikerült. Nagyon jó, akkor lényegében a 8-as kérdés jön. Igen, hát majdnem. Vannak-e példaképeitek? Nekem édesanyukám a példaképem, bármennyire is érdekesen hangzik. Tehát, hogy neki nagyon nagy kitartása volt mindig, és nekem az a kitartás az példaértékű. Én is, ugye nekem is úgy, vagy az anyukám, aki nagyon sokat dolgozott fiatalabb korában, és ez a kitartás is, hogy nem hagyta el magát, mert úristen, én most fiatal vagyok, és nekem most élnem kell, ugyanúgy csinálta a dolgát, amit kellett. És ez a önbizalom, meg kitartás, ami benne van, ez ugyanúgy példaértékű. És mit gondoltok, ezek a példaképhez való kötődések, mind a kettőtöknek édesanyukátokhoz, hozzátehetett ahhoz, hogy ti elnökségre vagy hogy elnökök szeretnétek lenni?
Nálam valószínűleg igen, ugyanis édesanyám arra nevelt, hogy mindig álljak ki, ha igazam van, bár ebből sokszor hátrányom is születik. De hogy engem úgy neveltek, hogy igenis mondjam ki, hogyha igazam van, álljak ki a véleményem mellett, és igenis, hogyha valamit elkezdek, akkor azt csináljam teljesen végig. Szóval én amondó vagyok, hogy igen, nagyon-nagyon sokat számított az, hogy ő hogy is nevelt. Nekem is szinte ugyanez a nevelésem volt, hogy csináld végig, ha igazad van, azt mondd ki, és ne hagyd, hogy elnyomjanak téged. Mert nagyon sokszor van az, hogy elnyomnak, de akkor is végig kell csinálni. Pörgetés? Pörgessünk. Nagyon jó, hát akkor, ha jól látom, akkor a 9-es kérdést pörgettétek ki. Hát az a része a táblának valahogy jobban. Igen. Így a személyes találkozások hiányában hogy változott meg a úgymond munkátok, mint VDT és GT elnökök? Hát szerintem teljes mértékben, tehát így, hogy konkrétan nem csinálhatjuk azt, ami miatt elnökök vagyunk, így eléggé. Tehát, hogy ugye nem szerveztünk programokat, nem állhatunk oda, és mondhatjuk el, hogy igenis, ez történt itt. Abszolút, tehát, hogy hát csúnya kimondani, tulajdonképpen haszontalannak érzem magam. Igen, én is, mert csak így vagyunk az, hogy elnök vagy olyan kis táblával, aztán ennyi. Meg vagy címerezzel, de semmit nem csinálsz. Hát azért remélem, hogy azért a fiatalságnak, vagy legalábbis a tanács tagjainak nem így jön le. Hát igen, ezt én is remélem, Igen. tehát hogy én borzasztó rosszul érzem magam emiatt, és én vennék is csinálnám, de hát ha nem csinálhatom, akkor... Kénytelen vagyunk ülni. Nem tudunk sok mindent csinálni. Én úgy gondolom, hogy most ez az idő alatt nem fáradtok bele. Szerintem ebből pont akkora lendületet fogtok tudni szerezni, amikor minden újra indul, hogy ez egy példaértékű dolog lesz. Igen, csak ugye nálam például az a kérdés, hogy mikor indul újra. Mert hogy most, ha 2 hónapon belül nem, akkor ugye, bár a mandátum szeptemberig szól, szeptemberben már egyetemen leszek, tehát ha jobbik esetben. Tehát, hogy nem tudni, hogy meddig tart az egész. Tehát tulajdonképpen nekem ez az évem az így megy a sügyesztőbe. Nekem is kb. Ugye, hogy 8-as vagyok. Végül is még jövőre, ha úgy van. Hát a VDT-be. Igen, tudok jönni. Nem tudjuk, hogy mit hoz ez az egész. Lehet, hogy úgymond aktívan nem fogtok tudni már, mint a jelen esetben lévő elnökök szerepelni, de én nem gondolom azt, hogy ez egy elsüllyesztett év. Szerintem a társaságotok sem gondolja ezt így, és csak fel a fejjel. Szóval még bármi jöhet. Pörgetés? Pörgessünk! Hát a 13-as, de ez... Nagyon jó, akkor a 10-es kérdés a következő. Tapasztaltatok-e fejlődést az online oktatás világába, és ha igen, akkor ez milyen fajta? Esetleg a programok fejlődtek, tehát hogy ugye én jobban benne vagyok még. Igen. Illetve jövő héten most már te is. De hogy valamilyen szinten igen, tehát hogy ugye a tanároknak is most már egyszerűbb. Tehát nem az van, hogy még valásszák, hogy mit is kell csinálni, meg hova is rakja fel, hanem így már rutinszerű, hogy hogy kéne csinálniuk. Illetve a programok is fejlődtek, tehát hogy megalakult már egy meet, tehát hogy itt ugye már látjuk is egymást és halljuk is egymást, nem csak úgy, mint a Classroom-on belül, hogy feltöltik a tananyagot, visszaküldjük a tananyagot. Tehát fejlődés az volt benne, csak még mindig nem az igazi jelenléti oktatás a minősége. Igen, én ennyire nem tudok ebből nyilatkozni, mert nem éltem most benne, majd most kezdődik, ami úgy van. Szóval jövő héten tudok úgy nyilatkozni. Majd összehozunk valamilyen beszélgetést ebben a témában. Már csak 2 kérdésünk van, szóval... Mennyi valószínűség, hogy pont arra pörgetem? Hát a 11-es és 12-es van, szóval próbáljuk meg abba a zónába pörgetni. Majdnem. Csak 11-es. Az előbb már ez elhangzott, de hogy meddig vagytok elnökök, és hogy működik maga a választás? Továbbképzés keretein belül zajlik. Ezt kint szoktuk tartani a Tiszaligetben. Most ez sem valósulhatott meg, ugyanis a vírus miatt nem lehetett olyan választásunk, nem engedhettünk össze annyi fiatalt egy helyre. A választás keretein belül minden iskola képviselteti magát, és akkor egy ilyen továbbképzéses dolgok mennek, csapatépítés, ilyenek. Nálunk úgy szokott lenni, hogy itt vagyunk vagy könyvtárban, vagy valamelyik helyen összegyűlünk, és akkor minden iskolában van egy szavazat, és akkor amelyikre a legtöbb szavazat érkezik, az lesz az elnök abban az évben. Igen, és ezt kifejtettem, hogy titkos szavazással zajlik az elnökválasztás normális esetben. Tehát, hogy nem tudjuk, hogy ki kire fog szavazni, már csak a szavazatszámláláskor. Na. Majdnem sikerült 12-es kérdést kipörgetni. Ti hogy látjátok, hogy élik meg a diáktársaitok
ezt a járványhelyzettel való kinek pozitív, kinek negatív változást? Ők sem bírják már, tehát nekik is ez már sok. Tehát, hogy érettségére kéne felkészülnünk. Tényleg azért ez egy olyan vizsga, ami kellőképpen ráteszi a pecsétet az életünk következő szakaszára, és ők se érzik úgy, hogy megkapjuk azt a fajta és minőségi oktatást, amire nekünk szükségünk lenne ahhoz, hogy ezt a vizsgát jól meg tudjuk írni. Hát nálunk ugye ma jelentették be, hogy ugye hétfőtől online oktatás lesz, és jó pár emberrel láttam azt, hogy most örülnek neki. De kíváncsi leszek, amikor visszajövünk, hogy ők mennyire fognak ennek, vagy mennyire fogják ezt díjazni, hogy ilyen oktatásunk volt. Hát köszönöm szépen, hogy így válaszoltatok azokra a kérdésekre, amik így előre megíródtak. Még olyan kérdésem lenne, hogy mind VDT, mind GT volt az említve, vagy a szifonba is szoktatok gyűlni. A szifonnal, mint hellyel, vagy mint jövendő, vagy leendő közösséggel van-e tervetek? Szerintem van. Szerintem lesz jó pár ilyen rendezvény, ami itt zajlik, vagy valami, amit itt meg tudunk keretek, vagy a szifon keretében megrendezni. Hát mi nagyon örültünk, hogy megnyílt ez az új közösségi tér Szifon néven. Hát azt igazán sajnáljuk, hogy nem tudtuk nagyon kihasználni, tehát hogy nem volt rá elég időnk. Aztán majd jövőre. Még egy olyan kérdés, hogy valamit üzentek-e a fiataloknak? Kitartás. Igen. Tehát, hogy határozottan kitartás. Bírják ki. Már reméljük, hogy nem tart túl sokáig. Ez volt a Kanapé Percek a Szifonban következő videója, reméljük várjátok a következőt, sziasztok!